Ne Facebookozzál! Nyaraljál! Mostanában mindenki a Facebookot tolja. Lehajtott fejjel hűlünk mindenhol mobilt nyomkodva. De ha a tengerparton nyaralsz, örüljél, hogy ott vagy, és ne ezt a szart nyomjad! Ki nem szarja le, hogy mit tettél ma reggelire? Ki nem szarja le, hogy a saját posztod lájkoltad be? Ki nem szarja le, hogy hogyan hánytál tegnap este? Ki nem szarja le, ki nem szarja le? Péntek este elmész partizni, de mit csinál? Hey! Posztolsz és vársz, hey! És ha nem jön mondjuk 40 like, mit csinál? Hey! Ered vár, hey! Inkább szórakozz és ne lájkodva dál, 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 dál. Ne Facebookozzál! Partizzál! Poszt, nem most kockuljál! Ne csak fotozzál! Poszt. Feed me. Feed me more.